Hallod? Tényleg akartam kérdezni, kért végül bocsánatot? Ki? Fodrászod ezért a szarhaért. Veszetek. Senki nem lehetek. Kedemtek. De most volt egy olyan is, hogy küldjetek trükköket és izé. Mi volt? Hogyan éljek meg minimál bérből, vagy valami is. Nézőim nagyon sokat szoktak arról kérdezni, hogy te miért nem raksz fel videókat. Ezért mi a véleményed arról, hogy hétfőn megbuktam Kresszből? Hát az, hogy szar vagy. Nagyon szépen kösz. Bevágom minden a klipet, amikor éppen Kressz vizsgálat készültem, tessék. Itt vagyok Kressz vizsgálat konkrétan. Itt lesz bent a Kressz vizsgálat WC-ben. Annyira be vagyok szarva, majd elmondom, hogy miért. Otthon csináltam teszteket, és egyszer meg volt, egyszer nem. Ha átmegyek, olyat nem is tudom, csak menjek át, esküszöm. Na, megyek megbukni, sziasztok. Ja, aztán megbuktam. Na de az a lényeg, hogy ez itt a Webizód 17, azt hiszem. Nagyon-nagyon régen nem voltam, mert hogy de voltam már itt rollerezni, csak régen nem videóztam le, és most a Gerivel kijöttünk, és szétrollerezzük magunkat. Jó, na mindegy, bemelegítünk, aztán majd felvesszük, amit tudunk. Ja!